Toldi Miklós, felforrott a vére, jött a sárga kígyó, megbirkózott véle, mert a mi Miklósunk ősi pesti lakos. Jöhet neki 4-es, jöhet neki 6-os, kezeit emelte, lábával rogyastott, mozgásán látszott, hogy nem kólát fogyasztott. Nincs izomláza, tenyerén nincs vízbolyag, nevetve búcsút int a vergődő kígyónak. Másnap majd nem érti neki, miért köszönnek előre egy nap alatt, ekkora nagy sztár lett belőle. Megissza még azt a 4 liter maradékot, aztán a nyugatinál várja újra azt a sárga rohadékot. Megissza még azt a 4 liter maradékot, aztán a nyugatinál várja újra azt a sárga rohadékot.